Sziasztok! Megnézzük a lélektársakat, hogy mi a helyzet velük, mit lehet róluk tudni, hogy van az ő kapcsolatuk. A lélektársak lehetnek bármilyen kapcsolatban egymással, nem csak szerelmi kapcsolatban, hanem szülő-gyermek, barát, munkatárs, ismerős, haverok, szóval bárki lehet, de majd meglátjuk, hogy most itt kit mutatnak, mit mutatnak a lapok. Szóval arra vagyunk kíváncsiak, hogy ezek a lelkitársak, akik most itt lesznek, ők mi jellemző az ő kapcsolatukra. Jó, akkor ezt nézzük meg most. Úgy látom, hogy náluk a kapcsolatukra az jellemző, hogy elég stabil, ugyanakkor eléggé változó intenzitású, időnként nagyon is tüzes forró, aztán meg nagyon hideg, ahol lehetséges, hogy az egyik fél, akit itt most férfival jelöl, de ez nem feltétlenül jelenti a férfi, aki esetleg párkapcsolatban van, és a kapcsolatára, erre a párkapcsolatra figyel, de ez lehetséges munka is, tehát ez jelentheti ez a kártya a munkát is, tehát hogy arra figyel a munkájára. Majd mindjárt kiderül, talán, hogyha rákérünk valami bővebb információt, hogy most akkor mi itt a helyzet. De azt lehet látni, hogy ez a kapcsolat közöttük, ez egy nagyon stabil kapcsolódás, és egyelőre nem az látszik, hogy itt úgymond csúnya kapcsolódás lenne, hanem ez egy szép, kiegyensúlyozott. És akkor megkérdezem azt, hogy mit jelent itt akkor ez a házasság, mit tudhatunk meg erről, bővebbet, mi az, amit erről megtudhatunk. Hát mindenképpen azt látom, hogy van itt olyan körülmény, az özvegyasszony itt egy harmadik személyre utalhat, olyan körülmény lehetséges, ami ezt a kapcsolatra negatív hatással van, okozhatja ezt a fent-lent okokat, vagy periódusokat, ezt a bizonytalanságot, és ugyanakkor pedig okozhat egy olyan bizonytalanságot is, ami ennek a kapcsolatnak a létjogosultságát kérdőjelezi meg valamelyik félben, tehát benne. De akkor megkérdezzük, hogy ő, mármint itt az özvegy férfiről mit tudhatunk meg, ő hogyan éli meg ezt a kapcsolatot. Mármint a lélektársi kapcsolatot. Hát úgy látom, hogy vannak neki problémái, aggályok gyötrik, amikor ő magába fordul, akkor olyan dolgokkal szembesül, amit ő korábban mondott, tett, és azok most valahogy a mostani énjével nincsenek összhangba. És ez hozhat benne ilyen hirtelen felismeréseket is. És tulajdonképpen lehet, hogy erről is van szó, hogy ő most elfelé, a kapcsolat felé fordul, és azt figyel, és ennek kapcsán van a magába fordulása, a belsejébe, az ő belső világába való beletekintés, és olyan dolgokat talál, amivel nem biztos, hogy elsőre tud mit kezdeni, meglepő számára, és lehetséges, hogy bosszantja is, elborzasztja
Tehát ellentétben van azzal, amit ő eddig mondott, tett, ígért, és akkor ez okoz neki most problémát. És akkor most a szerencsétlenségre kérnék szépen, arról mit tudhatunk meg? A szerencsétlenségről. Tulajdonképpen, hogy attól fél, és azért lehet ez az ingadozás az ő, hát ebben a kapcsolatban, mert nem biztos, hogy ugyanarról a személyről van szó, de azért is van ez az ingadozás, mert ott van a félelem magában a kapcsolatban, hogy most ez a kapcsolat él még, vagy már véget ért. Felvállalt lesz-e valaha, vagy titkos lesz. De a remény az ott van, hogy ez tisztázódik, ugyanakkor pedig a bizonytalanság is, és a félelmek is, hogy most akkor ezzel a kapcsolattal mi lesz. Szóval úgy tűnik nekem, hogy ez egy olyan kapcsolat, amelyiket nem vednek nagy dobra, amelyik nem a nagy nyilvánosság előtt nincs felvállalva, de azért valamilyen szinten működik is. Nos, akkor megnézzük, hogy ők hogyan gondolnak egymásra. Ez a lélektárs hogyan gondol egyik a másikójukra. Tehát azt kérdezem, 2 lapot kérek, hogy a férfi hogyan gondol a nőre, arra kérek 2. Mit gondol a nőről? 2 kérnék szépen. És mit gondol a nő a férfiról? Érdekes, mert a férfi azt gondolja, hogy nem hűséges hozzá a nő. Nem, tehát hogy nem tudom, hogy hogyan érti ezt a nem hűséges, majd mindjárt rákérdezünk. Szóval lehetséges, hogy azt gondolja, hogy nem kitartó, hogy van neki más, tehát így érti ezt a nem hűségest, vagy azt jelenti, hogy a nő, ki fél, az hátat fordít neki. De akkor itt a kevés pénzre kérnék szépen valami bővebb információt, hogy ez most itt mit jelent az ő gondolataiban, mit gondol a női félről itt a férfi. És a hűségre is kérek. Hát igen, tehát, hogy itt megint csak az jön ki, hogy a kitartását azt kérdőjelezi meg a férfi, a nőnek a kitartását, illetve azt gondolja még, hogy van neki valaki más, valakit még egy harmadik felett összeszedett ide ebbe a kapcsolatba. Tehát ő, hát mondom így, hogy meg van győződve arról, hogy a nőnek már van valaki más is rajta kívül, és legalábbis ő így gondolja. A női fél viszont azt gondolja a férfiról, hogy nagyon szomorú, és belebetegszik ebbe a szomorúságba, és megkérdezzük a lapokat, hogy miért szomorú, miért betegszik bele. Betegségre kérnék szépen előbb valami plusz információt. És a szomorúságra is kérek. Tehát a betegségre, ami kijött, az, hogy nagyon megviseli lelkileg a köztük lévő távolság, ez lehet fizikai távolság, lehet lelki távolság is,
de hogy a nő azt gondolja, hogy a férfit megviseli a távolság, és ettől szomorú, ebbe betegszik bele. Ugyanakkor még azt is gondolja, hogy a szomorúságának nem csak az az oka, hogy ők nincsenek közel egymáshoz, hanem amit az előbb is láttunk, hogy egy harmadik félnek, aki lehet személy is, de lehet bármilyen más esemény vagy dolog is, annak a hatására van közöttük akadály, vagy van a kapcsolatban olyan akadály, amit meg kellene változtatni, át kellene formálni, bizonyos dolgokat, bizonyos vitákat le kellene zárni, és kellene beszélni erről. Legalábbis a nő úgy gondolja, hogy az megoldás lehetne, hogyha ők beszélnének ezekről az akadályokról, és akkor ezeknek a lezárásával kapcsolatosan, vagy átformálásával lehet, hogy ő azt gondolja, hogy neki vannak megoldásai, és akkor hogy legyenek. Ugyanakkor én itt azt gondolom, hogy egy ilyen kapcsolatnál nem biztos, hogy a másik fél például szereti, hogyha ugye elmondjuk a mi női gondolatainkat. Ha megkérdi, hogy te mit gondolsz, mit csináljak, akkor természetesen, de csak úgy kiokítani a másikat, főleg ha férfit akarunk kiokítani, azt ők nem szeretik, és nem jó irányba viszi el a kapcsolatot, úgyhogy gyakran jobb az, hogyha hallgatunk erről, vagy ahelyett, hogy mondanánk, hogy ő mit csináljon. És akkor most megkérdezzük azt, hogy mit éreznek ők egymás iránt egyébként, mert látjuk, hogy nagyjából mit gondolnak, de akkor mit éreznek egymás iránt. Most kettőt kérnek arra, hogy a férfi mit érez a nő iránt. Mit érez a férfi a nő iránt? És mit érez a nő a férfi iránt? Hát a férfi a nő iránt egy olyan érzése van, mint hogyha ő valamiféle ígéretet tett volna, vagy olyat mondott volna a nő számára, amit most ő nem tud tartani, aminek ő tulajdonképpen hátat is fordított. És ez nem biztos, hogy kellemes érzéssel tölti el, sőt az özvegy férfi maga egy kellemetlen, rossz érzést jelent, de nem azért, mert a nővel kapcsolatosan, hanem a saját viselkedése miatt van benne ilyen rossz érzés, és akkor kérlek szépen a levélre plusz információt. Igen, mert nagyon vágyik egyébként a nőre, a férfi, de ezt a vágyát, azt próbálja elütni, elterelni róla a figyelmét, a gondolatait, és akkor lehet, hogy ezzel próbálja elterelni, hogy ő magára figyel, és akkor most még kérek az özvegy férfire is. Igen, úgy tűnik, hogy ő egy egészen új módját választja ennek a befelé figyelésnek, vagy ennek az elterelésnek inkább az, hogy egy új szemszögből néz rá dolgokra, és ugye ott az előbb is kijött már, hogy ő másképp látja a korábbi ígéreteit és a korábbi tetteit, és itt is arra utalnak a lapok, hogy ő egy új irányba néz, egy új módon közelíti meg az eseményeket, az érzéseit is. És a női részről kijött a szenvedélylapja is, ez a szerencsétlenség, és a bíróval együtt én igazából
azt a bizonytalanságot érzem benne a női félben, hogy nem tudja eldönteni, hogy ő most szeretheti ezt vagy vágyhat erre a férfira, vagy nem vágyhat, vagy most mit csináljon. És akkor megkérdezem azt, hogy mit tudhatunk meg itt a szerencsétlenségről bővebbet. És a bíróról is kérek. Mert, és folytatom ott, tehát, hogy vágyhat rá vagy sem, tehát ebben bizonytalan a női fél, és itt alátámasztják, hogy ő reménykedik néha, máskor pedig arra gondol, hogy távolságban köztük itt a közbeavatkozó személyek vagy események, helyzet, körülmények miatt. Ugyanakkor pedig ami azért, mert nem tudnak olyan gyakran találkozni, ahogy mondjuk a nő azt szeretné, vagy úgy olyan módon találkozni, ahogy azt szeretné, ezért ő agyal, rengeteget agyal, hiányzik neki a találkozásaik, és az is hiányzik, hogy ő megérje a férfi mellett ezt a szép együttlétet. És most nem csak a testiségre gondolok, hanem úgy, hogy úgy jó volt a környezetében lenni, olyan jó érzés, olyan kellemes együtt lenni. Tehát, hogy erre az érzésre vágyik, és ezt szeretné. És akkor itt ezt látom, hogy ő ezek az érzések vannak benne, tehát nem tudja, hogy mit érezzen, reménykedik is, meg nem is, de azért jó lenne találkozni többet, és jó lenne, ha együtt lennénk, szóval egy ilyen nagyon ellentmondásos, csak úgy, mint a férfinál, tehát itt mind a kettőnél azt látom, hogy nagyon ellentmondásosak az érzéseik szintjén, de azt is látszik, hogy a férfi elkezdett magában átértékelni dolgokat, amit eddig másképp gondolt, és érzett. Mind a két helyen megjelenik ez. És akkor lássuk, hogy hogyan alakul a kettejük kapcsolata a következő 1-2 hétben. Arra kérnék most akkor lapokat, hogy hogyan alakul ennek a lelkitársnak, párnak a kapcsolata a következő 1-2 hétben. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk? Hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben? Mindig van egy lap, ami elrontja az egészet, hogy középre befészkeli magát itt a katonatiszt, ami az összes többit elrontja, mert ha a többit nézem, akkor azt mondanám, hogy húha, itt lesz mindenféle jó dolog, de nem. Középen a katonatiszten azt tudom mondani, hogy a lehetőség ott van, és lehet néhány személynél, aki most a videót nézi, hogy létrejön ez a találkozás, létrejön ez a beszélgetés, ez a kommunikáció közöttük, ez a kellemes együttlét, de egyébként meg hát inkább a távolság lesz a jellemző továbbra is. Ugyanakkor megjelenik itt a szerencselapja, tehát néhány esetben azt hiszem, hogy a sors úgy intézi a dolgokat, hogy itt a szenvedélyek azok erősödjenek, és tekintettel arra, hogy most milyen energiák vannak itt körülöttünk, milyen energiák vesznek körbe bennünket, ezen nem is csodálkozom, hiszen pontosan azok a ismétlő energiák vannak az érzelmek és a kapcsolatok, párkapcsolatok terén, hogy felülvizsgáljuk azok, amelyik kapcsolatainkkal már voltak különböző problémáink, akkor azt most vizsgáljuk felül, és lesznek olyanok, akiknek
nagyon erős ösztökélést fog érezni, hogy azért, na akkor ezzel a kapcsolattal újra foglalkozunk. És azt látom itt ebből a kettőből, hogy ilyen égi beavatkozás történik, hogy azért legyen már valami közöttük, de ez úgy nem mondanám általánosnak. És abból még nem következik az, hogy itt lesz találkozás is, hogy attól, hogy ott az energiák az ismétlésre ösztökélnek. De akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a katonatiszt? Kevés. Ezt mondtam, hogy a kevés az esélye, inkább csak a múlton való elábrándozás, a múltnak a felemlegetése, külön-külön, vagy ha valamiféle kommunikáció lesz közöttük, akkor együtt, de leginkább csak ez látszik, hogy erre van esély, és akkor azok a szerencsések, akiket mondjuk támogat a sors, vagy szegények, attól függően, hogy ki hogy éli ezt meg. Szóval lássuk a szerencsétlenséget. Arról mit tudhatunk még? Elképzelhető, hogy ez arra vonatkozik, akik között már van párkapcsolat, vagy erősebb párkapcsolat van, hogy ott jönnek ezek a felülvizsgálati kérelmek, úgymond az élet részéről, az univerzum, a sors, mindegy, hogy nevezzem. Szóval, hogy onnan jönnek ezek vagy ott azokban a kapcsolatokban lesz leginkább az, hogy nézzük meg, hogy milyen a kapcsolatunk, mit lehet tenni, lehet-e még tenni, mi az, amit felül kellene vizsgálni, mi az, aminek már nincs értéke számunkra, és itt ugye a végére az érték jött ki, a pénz. És ez jelentheti ugye a pénzt is, de lehet azt is, hogy közösen kellene megvizsgálniuk, hogy mit jelent az ő kapcsolatuk, milyen értéket képvisel, mi az érték abban a kapcsolatban. És ezt akik régebb óta együtt vannak, azoknak is érdemes ezt megvizsgálni, és akik most kerültek össze, annak is érdemes megvizsgálni, hogy mi az érték a kapcsolatban, mi az, ami bennünket összeköt. És az az érzés, hogy szeretem a másikat, ez nem elég jó válasz az én véleményem szerint. Emellett kell még más is. Ha nincsen érzés, az sem jó válasz, tehát így oda-vissza kell legyen mind a kettőnek, tehát attól a kapcsolat úgy jó, hogyha az érzelem is megvan mindkét részről, és az egyéb, tehát a beszélgetős rész is jó, a testi kapcsolat is jó, hasonló temperamentumuk legyen ugyanolyan az értékrendjük, vagy hasonló értékrendjük, vagy ha nem annyira hasonló, akkor legalább el tudják fogadni, hogy a másik más. Például lehetséges olyan változat, hogy az egyik őjüknél nagyon domináns a vízöntő komponens, az uránuszi hatás, ami arra ösztökéli, hogy ő a függetlenségét mindenáron megtartsa, teljesen tudattalanul is működik ez, tehát nem kell, hogy tudatában legyen, csak azt érzékeli, hogy már megint nincsen párkapcsolatom, már megint próbálok kihátrálni. Na, az ilyen esetben nagyon gyakori, hogy nála ez a dominancia megvan, és a másik fél, hogyha ezt így nem tudja tolerálni, akkor hiába nagy szerelem, ott az nagyon hamar válságba viszi a kapcsolatot, ezért ezt így érdemes felülvizsgálni, és itt is ilyesmiről lehet szó, hogy ilyen típusú felülvizsgálatot
kérlek. Viszont, hogyha mind a kettő, azt akarom még elmondani, hogyha itt a vízöntőre, tehát hogyha mind a kettő ilyen vízöntő típus, és képesek megbeszélni azt, hogy ők ilyenek, és megkomponálni együtt az együttélésüknek például a szabályait, hogy megengedik a másiknak, hogy megéljék a függetlenség érzését, a szabadságérzést, akkor jól tud működni a kapcsolat. Viszont az már a feltétlen bizalmon alapuló, feltétel nélküli szeretetnek a jele, tehát az már egy magasabb kategória, mint amikor így, amiről itt az előbb beszéltem, hogy a szerelem megvan, az még nem elég. Ez a fajta, amikor bízom a másikban, hogy ő igényli a függetlenséget, meg azt, hogy elmenjen, de nem azért megy el, mert hogy ő állandóan mást akar helyettem keresni, hanem csak azért, mert ő neki ez a beállítottsága, és ő, ha küzdeni akar ellene, lehetséges. De ezt mondjuk például meg tudjuk nézni, hogyha ilyen kapcsolati összehasonlítást kértek, harmónia elemzést, azt meg lehet nézni, hogy van-e ilyen ellentmondása kapcsolatban, de ha egyénit szeretnétek, akkor azt is meg tudjuk nézni, hogy a ti kapcsolatotok az milyen, hogy milyen buktatók lehetnek benne, mire lehet számítani. Erről a kapcsolatról most ennyi látszik. Az látszik, hogy elég stabil, de a jelenlegi problémákkal van mindegyik fél elfoglalva a magáéval, és a következő időszakban is így lesz. Köszönöm, hogyha megnéztétek, köszönöm, ha megírjátok, hogy mit gondoltak, ha lájkoltok, vagy feliratkoztok. Egyébként meg mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!